nagykörű galériában a 115. kiállítások megnyitója alkalmából. Ennek a kiállításnak a hőse Pintér Zsolt alkotóművész, aki nagykörűben él és alkot, és vendégeink pedig Molnár László színművész, a Szigligeti Színház tagja, és Nagy Csaba dobművész, aki gyönyörködtetni fog bennünket a játékával. Én azt hiszem, hogy kezdődik a műsor. Egyszer egy ember kiment az ő udvarára, hogy oszlopot építsen az ő istenének. De az oszlopot nem márványból faragta, nem is kőből építette, hanem 1000 meg 1000 csillámló apró homokszemcséből, és a homokszemcséket köddel kötötte össze. Az emberek, akik arra jártak, nevettek rajta, és azt mondták, bolond. De az oszlop csak épült, egyre épült, mert azt az ember hittel a szívében építette az ő istenének. És amikor az oszlop már készen állt, az emberek még mindig nevettek, és azt mondták, majd az első szél összedönt, és jött az első szél, és nem döntötte össze. Jött a második szél, és az sem döntötte össze. És akárhány szél jött, egyik sem döntötte össze, hanem mindegyik szépen kikerült az oszlopot, amely hittel épült. Az emberek, akik ezt látták, összesúgtak, és azt mondták, varázsló. És egy napon berohantak az udvarára, és ledöntötték az ő oszlopát. És az ember nem szitkozódott, nem sírt, hanem kiment megint az udvarára, és hittel a szívében kezdett új oszlopot építeni az ő istenének. És az oszlopot most sem márványból faragta, sem nem kőből építette, hanem sok-sok apró homokszemcséből, és a homokszemcséket köddel kötötte össze. Főnix madár. Aranyszínű madár mélybe száll. A halál csókja, a kezdet bölcsője már. Elveszettnek tűnik, de a remény fénye a körforgás. Újjászületés, halhatatlanság, a főnix madár a pokolból újra fölszáll. Fájdalmas násztánc, belső átváltozás, bíbor vöröslő tollak, hajnali vajutás. Feledésnek vágylatta tisztító tűzvarázsa. Az új élet hangja a gyermek sírása. Magasba repül a lélek madara. A feltámadás és a remény szimbóluma.
Köszönjük! Molnár László, Nagy Csaba, köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Pintér Zsoltnak pedig én fogom most megköszönni azáltal, hogy megnyitom ezt a kiállítást, amit várom. Hányos zavaromban mindenfélét összekeverek. 40 percet ugyanis bevezetünk. Kedves tárgyak, látogatók! Jeles alkalom az a mai, mert a galériánk nagykorú lett. A Nagykörű Galéria. Galériánk most nyíló 115. tárlatával, ugyanis a 18. kiállítási szezonunkat nyitjuk meg. Külön öröm, hogy éppen egy helybéli művész, Pintér Zsolt barátunk legújabb munkáit mutathatjuk be falainkon. Egyébként a 18-as szám elkísér bennünket Zsolt Ferencztől. Ő 18 éve kezdett festeni, és 18 mű látható a falakon. Ugye számmisztikailag pontos tudják. Nem tudom, kire rábízom. A 24 nem az első alkalom, hogy Zsolt műveivel galériánkban találkozhatunk. Először 2018-ban, még szolnoki festőkorában tűnt fel egy munkája egy csoportos kiállításunkon, majd 2021-ben önálló tárlata volt itt, abból az alkalomból, hogy Nagykörűbe költözött, és aktívan bekapcsolódott az itteni művészeti életbe. Ihletője és éltetője lett a művészudvarnak, falfestménye ékesíti a művelődési házfalát, de sikeres kiállításai nyíltak azóta többek között Szolnokon, Baján, Debrecenben, sőt a fővárosban is. Művésztársként és több kiállítása megjelölőjeként évek óta figyelemmel kísérem Zsolt festői pályafutását, mely 3 fő alkotó elem mentén rendeződik. Ezek a szimbolista, szürrealista lélekfestészet, a dolgok leglényegéig hatolni igyekvő transzrealista természetlepépezés, és talán csak egy kitérő erejéig a könnyedebb, már-már játékos biofestészet, az állat- és növényábrázolás. A művész övrigyének ezek az alkotó elemei persze nehezen választhatók szét, szorosan fonódnak egymásba, hol az egyik, hol a másik irányzat jut érvényre egy-egy festménysorozatában, mint például a rózsák, vagy az ember és természet viszonyát boncoló tavalyi humán naturál. E sorozatok nagyméretű, sajátos ecsetvezetéssel, széles gesztusokkal, mert az övé bizony hamisítatlan gesztusfestészet, festett olajképeit sajátos, egyedi, már-már misztikus homályba burkolt, redukált színvilág jellemezte. Sokan látták, gondolom, és emlékeznek rá. Lekicsinyítve közel hozták a nézőhöz a makróvilágot, és felnagyítva elénk tették a mikrokozmoszt. Kitárva előttünk az emberi lelket, elsősorban magának a művésznek a belső világát. A most bemutatásra kerülő képek viszont Pintér Zsolt festői munkásságának egy új, mégis a korábbiakhoz szervesen illeszkedő szakaszát tárják elé. Témájuk filozofikusan, már-már szakrálisan elvont. A főnix madár élete, halála és újjászületése. Alapjuk egy misztikus legenda, amely számos ókori nép, egyiptomiak, görögök, rómaiak, föníciaiak eredetmondáiban megtalálható, de ma is elevenen ható. A csodálatos madár élete végén egy fahéjfára szállva, lángra lobban és elég. Meghal, de hamvaiból új életre kél. Zsolt mozgásában ragadja meg a témát, szerencsés kézzel és biztos tudással. Tárgya a főnix vergődése, tűzhalála, majd csodálatos újjászületése tökéletesen megfelel az ő festői alkatának. Gyors,
széles gesztusokkal, szinte válból, nagyívű, körkörös mozdulatokkal festhető, de alkalmas egy-egy apróbb részletes kifejtésére is. A festéket lazúrosan elterítve, körkörösen, vagy éppen átlósan elosztva, majd meg éles kontúrokkal változatosan használja, a végeredmény pedig egyöntetű, sima felület lesz. Korábbi alkotásainak visszatartott színvilágával ellentétben ebben a témában széles tere nyílik a színek dobzódásának, és Zsolt él is a lehetőséggel. Merőben új koloritját, ragyogó, izgalmas színakkordok, barokkos fények, kontrasztok és harmóniák jellemzik. Sötétebb hátterű, komorabb képek idézik a főnix madár enyészetét, lelkének útját a semmin át. Lángoló, parázsló, tüzes fénynyaláboktól övezett, vonagló sziluettek jelzik tűzkeresztségét, kínok közti reinkarnációját. Késő barokkori festmények égboltjára hajazó színekben, tündöklő hátterek előtt szárnyal fel, új életre kelve, diadalmasan a feltámadt madár jelezve, mindig van remény, van újjászületés. Mindez itt szerény falak között látható, beragyogva nem éppen ideális világítású terményeket. Pintér művész úr művészi önvallomásában ott a falon látható, így ír. Idézem. Képeim nem megfejtést kérnek, hanem figyelmet. Akkor válnak teljessé, amikor a néző belép abba a körbe, amelyből ezek a munkák születtek, idézet vége. Nos, én igyekszem megfejteni Zsolt új alkotásait, nem igyekszem megfejteni Zsolt alkotásait, hanem hagyom, pusztán engedem, hogy bevonzanak a művkörükbe. Ezt ajánlom önöknek is. Tegyenek így, engedjenek a képek vonzásának, és páratlan művészi élményben lesz részük. A mostani kiállításon bemutatott kollekciót én, Pintér Zsolt festőművészi pályafutása eddigi csúcspontjának tekintem. És biztos tudom, hogy nem tévedek. Szívből gratulálok neked. Nagyon szépen köszönöm. A kiállítást megnyitom, és köszönöm a figyelmüket. Prózai dolgokra térve azt hiszem, hogy egy többek között Túri Tibor barátunk jó voltából egy kis büfébe, mert Zsolt jó voltából kis büfébe. Ez lelki élmény után kedves nézni. Mezitlábosan. Jaj, köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Köszönöm szépen. Nagyon. Köszönöm.